Keresztesi József, a lápitrotty természetrajza. Zsombékos, vizes vidéken éldegél a lápitrotty. Meglapul a fű között, és nem látod csak úgy, ahogy. Mert nem ugrál, nem pattog, nem hallod, hogy vízbe potty. Fényes nappal mélyen hallgat, rejtekén a lápitrotty. Alkonyattájt megélénkül. Száll a vidám trottykurutty, mert nem fog a lápi trottyon se nátha, se hörkurutty. Igen ritka védett állat. Száma mégis egyre fogy. Vadászik rá kóbormacska és a csempe szájú klotty. Húsa fanyarízvilágú, rágós, nyúlós is pedig, a lápi népek mocsári puding néven ismerik. Ne is fogyassz lápi trottyot. Szeresd inkább, óvjad őt! Úgy tartják, hogy ő hoz nekünk iszapszagot, rossz időt. Béketűrő, házi kedvenc, ha fogságban neveled, megjön nyugton az öletbe, el van szépen te veled. Egy haleledelt, egy sós rudacskát, szottyatvadkörtét eszik, költöztesd a fürdőkádba, ó, elél hosszú évekig. Zsombékos, vizes vidéken éldegél a lápitrotty. Ott szuszog a fű között, és nem látod, csak úgy, ahogy... Ha rálépsz, trottyan egy halkat. Olyan lesz a cipőtalpad.